Jó napot! Jó. Köszönjük szépen, akkor itt mi nagyon fel vagyunk háborodva, ezért jöttünk ide. Hát sötét, mint amilyen az agyadban van. Ja. Hát az. Ahogy diszkrimináció. No, hát itt vagyunk az Alkotmánybíróság épületében, mert hogy nagyon felháborodtunk az Alkotmánybíróság egyik sok, de az egyiken aztán tényleg nagyon. Ugyanis azt mondja az Alkotmánybíróság, hogy akik korábban 180 forinton forintosítottak, azok különb emberek, mint mi vagyunk. Tehát egy 10 oldalas határozatban az indoklás végén szántak egy kicsi bekezdést arra, hogy elmagyarázzák, hogy azok az emberek, akiknek most adtak lehetőséget arra, hogy kiszálljanak a sebizahitelből, azok miért nem ugyanolyan emberek, mint azok, akik korábban a csókosok kiszálltak. Azt mondja, elismeri az Alkotmánybíróság, hogy a konstrukció célja azonos, ugyan fogyasztókat érintő árfolyamkockázat megszüntetése, de ezen belül az előírások jelentős eltéréseket mutatnak. Egyrészt az érintett szerződések, ennek megfelelően az érintett fogyasztók köre csak részben, de nem teljesen azonos. Hát persze, mert azok egy mocskos rablók voltak, mi meg becsületes emberek vagyunk, és mi vagyunk a többség, tehát nem azonos a kör, ebben teljesen igaza van, de én úgy gondolom, mint ahogy ott is van Györgyikénél, minden ember egyenlő. És ha minden ember egyenlő, akkor ezt kell tudnia az Alkotmánybíróságnak is. Ott kell tudni még csak. Hát nyilván, na most ők elég gyengék, ugye ezt lehet, hogy nem ismerik ezt a szót, hogy minden ember egyenlő, ők ezt úgy fogalmazták meg, hogy nem homogén csoport. Oda is írtuk, hogy homogén csoport vagyunk mindannyian, és ezt nekik is be kellene tartani. Jelzeteltérések miatt pedig nem lehet homogén csoportként kezelni a két különböző szabályozás által érintetteket. Hát mi a probléma velünk? Azért, mert sárga pólóba vagyunk? Azért, mert a többi ki van hosszva, mert nincs lehetősége jogorvoslatra? Nem keres több 100 000 forintot a parlamentben? Az a probléma, azért nem vagyunk ugyanazok. Tehát én azt gondolom, hogy az Alkotmánybíróság bőven kinyalhatja a segünket. Mindenki, aki ezt az egyenlőtlenséget díjazza ebben az országban. Tehát nem csak, hogy minden ember egyenlő, ha 180 forinton lehetett a csókosoknak forintosítani, akkor a népnek is lehessen. De mivel nekünk ezt már több évvel utána hozták csak ezt a lehetőséget, erre az időre nekünk már kártérítés jár. Ezt mindenkinek, aki a joghoz ér, tudnia kellene, hogy ez így van. Egyébként is a forintot ne forintosítsák. Én a pontosan. Végképp ne devizásítsák. De ugye most elsősorban ez a határozat miatt van. Én azt gondolom, hogy ide az Alkotmánybíróságra bírákat kellene tenni, és nem Fidesz csicskákat. Mert itt az Alkotmánybíróságon, amióta ez a brigád van, azóta csak a Fidesznek ítélnek, minden úgy van jó, ahogy a Fidesz gondolja, és minden más jogállamiságot, jogelvet, nemzetközi jogokat félretesznek, és nem érdekli őket. Hoznak egy döntést, és ahhoz kreálnak egy olyan indoklást, tehát előbb megvan a döntés, és aztán kreálják az indoklást, és abban vannak ekkora fasságok, hogy egyébként egyenlőek vagyunk, de mégse vagyunk egyenlőek, ez meg így hülyeség, mert vagy egyenlőek vagyunk, vagy nem vagyunk egyenlőek. Tehát továbbra is azt mondom, hogy ide az Alkotmánybíróságba bírák kellenének, nem pedig segnyalú Fidesz csicskák. 5 alkotmánybíró adja a nevét olyanhoz, hogy kijelenti, hogy a forintosítás az törvényes, alkotmányban nem ütközik. Milyen alkotmánybíróságunk van, kérem szépen? Fidesz csicska alkotmánybíróságunk itt van, Fidesz csicska alkotmánybíróság. Amit még én lényegesnek tartok elmondani, meg is ígértem nektek, hogy dr. Mosó Andrán meg fogjuk keresni. Itt a legnagyobb probléma az, hogy senki nem meri kimondani, hogy ez tulajdonképpen ez a kölcsön, ez nem kölcsön volt, ez egy befektetés volt, amiről mi nem tudtunk. Ezt az egész világon tiltják. Ez nem megengedett. Egyik banknak sem megengedett. És itt az alkotmánybíróknak meg azt szeretném mondani, hogy önök minket kéne, hogy képviseljenek, minket a népet, a magyar népet, és sajnos
mivel a kormányunk sem a magyar népet képviseli, önök teljesen behódoltak, és teljesen azt teszik, amit föntről önök felé kiadnak utasításban. Kérem szépen, ez így nem fog működni. Nézzenek tükörbe, biztos van otthon tükrük, álljanak oda, és köpjék magukat szembe. A másik, amit még itt el kell mondanom, a közjegyzőknek a felelőssége. Ez valahogy úgy el van felejtve. Nagyon sok közjegyző nagyon-nagyon meggazdagodott a magyar népen. Nem irigylem tőlük a pénzt, félre ne értse senki, de nem szabad hagyni, hogy megosszák. Borzasztó nagy felelősség terheli őket. Ők azt tették, hogy amit a bank leadott nekik, azt ők közokiratba foglalták és adták a nevüket. Leginkább nem ők, mert az én szerződésemet egy helyettes írta alá. Hát hol élünk, kérem szépen? Hol élünk? Önök a mi adóforintjainkból élnek. Ma a magyar emberek 12 órában 80 000 forintot keresnek. Ma egy 48 négyzetméteres lakásnak a fenntartása, a rezsie 60 000 forint. Kérem szépen, tessék már számolni, hogy követel a bank 100 000 forintos törlesztő részletet. Arról nem beszélve, hogy az uzsorát büntetik. Nem csak a cigány uzsorást kell büntetni, hanem büntetni kell a bankvezetőket, a bankvezéreket. Élükön Csányi Sándorral. Köszönöm. Így van. Tehát mindez, amit Judit elmondott, ez azért lehetséges, mert itt az Alkotmánybíróságon Fidesz csicskák ülnek, ezeknek sürgősen el kell innen húzniuk. Hajrá! Hajrá.